I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. Sziasztok! Van egy nagyon-nagyon régi raklapom, és úgy gondoltam, hogy kellene belőle csinálni egy palántázó asztalt. Hát maga az a raklap, az ugyebár ez egy jó 80 cm széles, és ez egy kicsit hosszú, ennyi nem kell. Mindenképpen arra gondoltam, hogy itt el fogom vágni, és csak egy ilyen 3 fakkot fogok csinálni belőle. Megnézem, hogy melyik a legpraktikusabb, melyikből a legpraktikusabb csinálni, és akkor megpróbálom felhasználni ezt a nagyon-nagyon régi raklapot arra, hogy nekem legyen egy új palántázó asztalom. Miután megcsiszoltam és méretre vágtam a raklapot, a következő folyamat az, hogy méretre vágok lábakat. Én erre a smaragdtójának a törzsét használom, megerősödött hajtását. Előzőleg én ezt egy ilyen marófejjel lecsiszoltam, úgy ahogy lenagyoltam. Ez egy olyan korong, amivel a kérget el tudjuk választani jó részt a törzstől. Erre azért van szükség, hogy a kéreg és a törzs közé minél kevesebb szú vagy kártékony bogár tudjon menni, plusz mindenképpen le tudjuk festeni a lábakat is, hogy minél időtállóbb legyen a munkánk. Első lépésben, mivel maga a raklap 15 cm magas, akkor én 80 cm hosszúságra vágom le a lábaknak valót. Első lépésben kiegyenesítem magának a törzsnek a végét. Következő lépésben, ha már megcsiszoltuk és méretre vágtuk a lábakat illik összeilleszteni. Végül is 75 cm-es lábakat csináltam, mint látjátok, ez is még azért át lett csiszolva, nagyon-nagyon szép szerkezetű lett. Én egy kicsit már előre dolgoztam, annyit csináltam először, hogy alul összekötöttem, ez még mindig ugyanaz a faanyag, mint a raklap, sőt, ez még mindig a raklapnak a faanyaga, az egyik lécet használtam föl, amit nem az asztalra használtam. És utána szintén méretre vágtam egy raklapdarabot, amivel egyik felét már lefúrtam, a másik felét pedig most fogom lefúrni fölülről. Ez egy 150-es szerkezeti csavar. Érdemes jó alaposan megfogni, nehogy kicsavarodjon az egész. Azért érdemes az aljára tenni egy ilyen lécet, mert ezzel fogod tudni úgymond irányban tartani a lábakat. Azaz, hogy amikor fölülről elkezded egy csavarral fúrni, akkor nem fog eltekeredni. Ezzel irányba tudod tartani, és akkor tökéletesen meg tudod majd fúrni, nem csavarodok sehova, és pont ott fog állni, ahol kell neki. Szerintem ez egy nem bonyolult módszer, és ezt azért kell megcsinálni, mert valahogy rögzítened kell a lábat az asztalhoz. Na és jöjjön az asztallap. Mint látjátok, egyáltalán nem hasonlít már egy raklapra, hisz hiányoznak a hézagok. Ezt úgy értem el, hogy ugyebár ez 3 raklap lécből állt, ugyebár volt a 2 széle, meg volt egy középen. Na már most, én ezt a közepét kivettem, egyrészt nagyon rossz állapotban volt az a léc, másrészt nem szerettem volna, hogyha a palántázó asztalomon olyan nagyon-nagyon nagy lyukak lesznek. Ez nem egy étkező asztal, nem egy olyan asztal, ahova vendégeket ültetjük, hanem tényleg ez egy palántázó asztalnak készül. Szóval, hogyha itt maradnak ilyen pár milliméteres rések, hézagok, lyukak, ez meg az annyira nem fog problémát okozni. Szóval, még mindig a raklapnak a másik lécéből, egyik szélső lécét, azt én beillesztettem ide. Mint látjátok, ezeket már nem is szeggel, hanem csavarral rögzítettem. Ez bármikor bontható lesz későbbiekben. És méretre vágva természetesen minden az eredeti raklapból készült eddig. Amit még csináltam,
Hát itt a szélén volt egy nagyobb rés. Itt volt egy nagyobb rés, hát ide is bevágtam egy ilyen kisebb háromszögletű lécet, hogy tényleg itt ne ilyen több centiméter széles rés legyen. Mondom, ez nem egy étkező asztal lesz, szóval ha akartam volna ide nagyon-nagyon szépen be is farakok oda egy másik típusú lécet, de nekem ez így tökéletes. Így viszonylag gyorsan be tudtam illeszteni egy ilyen kis lécet. Ha nagyon zavarna még ez a hézag, akkor fatapasztal akár ki is tömhetném. De mondom, nem szükséges, mert ez egy palántázó asztal lesz. Nincs szükségem arra, hogy tényleg minden tökéletes legyen rajta. Amennyire lehet azért legyen sima, amennyire lehet legyen vízszintes, és stabilan álljon nekem, amikor majd jövő tavasszal, nyáron palántákat fogok készíteni. Most már csak föl kell szerelni a lábakat, amiket az előbb csináltam. Én már egy kicsit előfurkodtam. Terveim szerint 3 darab szerkezeti, 60-as szerkezeti csavarral fogok dolgozni. Csak hogy a lyukra is menjek. Na hát az összeállítás úgy 90%-ban kész van. Annyit még csináltam, hogy itt az éleket amennyire lehetett lekerekítettem, szintén flexel dolgoztam, tényleg mindent, amit lehetett még átcsiszoltam, hogy egy kicsit szebb legyen. És hát most még annyit fogok csinálni, hogy tetőléccel ilyen hosszirányú merevítést is csinálok, hogy még stabilabb legyen az asztalom. Ezeket most méretre vágom, és utána lefestem. Nagyon sokáig gondolkodtam, hogy most áldozok arra, hogy egy nagyon dizájnos legyen, és szürke legyen, fehér legyen, vagy valami hasonló. És rájöttem, hogy minek. Ez egy ilyen low budgetes történet, hisz ha belegondolunk, hogy ez majd, hogy nem ingyen volt, 5 éve csak itt hever a kertembe, igazából sok mindenre nem használtam. A lábakat az ugyebár szintén a smaragdtujákat, ha már kivágtam, újra hasznosítottam. Raklap, alkatrész, az összes többi, ami pénzbe került, az ugyebár a csavar, amivel összeraktam, azokat kellett kifizetni, szóval szerintem ez egy nagyon-nagyon költséghatékony megoldás volt így. Hát mennyi időm ment rá? Majdnem egy teljes nap, plusz még ugyebár most még mondom, még a festés is vissza van. Még egy kicsit, hogyha már festek, akkor lehet, hogy még egy kis ilyen szú elleni védelmet is belerakok. Meglátom, hogy mennyire lesz időm. És talán ennyi, megmondom, a hosszirányú merevítést, azt mindenképpen meg kell csinálnom, mert így azért még egy, hát nem annyira instabil, de azért még szükséges, hogy egy kicsit még merevebb, még feszesebb legyen szerintem. Plusz alulra szeretnék majd ilyen alsó kis polcot is kialakítani, hogy tényleg ez egy igazi palántázó asztal legyen, sőt lehet, hogy a hátfalra is fogok oda tenni egy olyan palántázó részt, ahol különböző szerszámokat föl tudok majd esetleg aggatni. Na, elkészültem a palántázó asztallal, semmi extra nem történt, még alulra helyeztem ilyen cseréptartókat, hogyha szükséges, akkor oda akár ilyen cserepeket is tudnék tenni, és igazából mondhatnám, hogy tényleg egy nagyon-nagyon alacsony költségvetés, mert a festéken kívül, amit igazából az is úgymond megmaradt, azon kívül tényleg a csavarokat, meg némi tetőlécet kellett vásárolni, mert hát, mint látjátok, megpróbálom, hát itt az alján is, meg itt a raklap alatt is, meg az alján is van egy szál tetőléc, igazából egy 4 méteres tetőlécből meg tudtam csinálni az egészet. Szerintem palántázó asztalnak tök jól néz ki, és igazából mindez tényleg egy raklap, 4 darab tuja, és némi maradék faanyagból összerakva.
Szerintem teljesen jó lesz. Tök jó, stabil. Ezen nyugodtan fogok tudni jövőre majd palántázni. Ti is barkácsoljatok, akár asztalt, akár madárotot, bármit. Pont ez a téli időszak, az őszi időszak arra szolgál, hogy felkészüljünk a tavaszra, hogy megkönnyítsük a munkánkat. Sziasztok!